Na, hello, üdvözlünk mindenkit ebben a másik livestreamben. Folytatjuk Várj egy a picit. okés. Ö, Aha. Folytatjuk a Gregtek. Volt egy megérzésem, hogy nekem se lesz jó DC-t veszoltak, és Megváltozott egy, az ablaknév. de nekem be van állítva a Yoder 5 Finds a Steam exit után, de csak így, ez így szeretkezik figyelembe venni. Na azért ilyen Pedig, szépen sem pedig, hallottam még ezt így. pedig itt a Discord. Ja, vakegér. Le volt nyitva, beszélj kicsit. Egy, kettő. Ah, le volt Közben nyitva a Szabó Discord, Zoltánnak mint köszönöm a forrás. feliratkozást. Na, akkor Bocsánat. mehet. Na, üdvözlünk Mehet. mindenkit ismét. Folytatjuk a Gregtek New Horizons-t. Ez már a hanyadik? Elvileg. Negyedik napunk Negyedik együtt. napunk itt a szerveren együtt, így van, livestreamek formájában, és egyébként 53 FPS-en van, elhiszed ezt? Nem. De örülök neki. Király, nem tudom, lehet, hogy ez pont ez a teljesítménybeállítás volt tőle, amit írtam, hogy van. Igen, igen. Hát az általában nem árt egyébként streaminghez, hogy az ember teljesítményre optimizálja a gépét. Na, Na, szóval itt vagyunk a Gregtek New Horizonben. Hát töredelmesen bevallom, hogy egyetlen pillanatot nem játszottam pakkal. Ennek kettő oka volt. Az egyik az, hogy minden, amit csinálni szerettem volna, az egy kicsit több agyat igényelt volna, mint amennyi volt nekem a héten. A másik pedig az, hogy marha fáradt voltam a héten, és képzeld el, hétfőn elmentem edzőterembe, na. így fél év kihagyás után először, és marha jó esett, csak olyan borzalmas izomlázam volt utána, Hm. hogy konkrétan még itt ülni a székben is problémás volt, úgyhogy a szerdai cyberparaszkodásos stream az el is maradt úgy, ahogy van. Uh-huh. Az a szerencsé egyébként, hogy az előző streamben meghaltunk a játékban, úgyhogy az újrakezdésre az várat is akár, vagy legalábbis nem ütőkön senki, mert éppen nem streamelem az újrakezdést. Meg most elgondolkodtam, hogy mennyire szeretném ezt akár újra is kezdeni, mert őszinte leszek, te nem tudom, mennyire követed a csatornát, ugye a Medieval Frontiersről van szó. Igen, azt láttam, hogy azt nyomod. Bár egyébként azt a játékot annyira nem vágom, de igen. Alapvetően az vele a probléma, hogy amúgy marha jó játék, nekem nagyon tetszik, és vannak benne nagyon jó ötletek, vannak benne lopott ötletek, meg vannak benne jó ötletek. A lopott ötletek marha jól működnek, az egyedi ötletek, vannak vele fenntartásaim. Véletlenül sem szeretném ezt a Medial Frontier streamját alakítani, úgyhogy nagyon röviden le fogom zárni a témát. Egyelőre gondolkodom azon, hogy folytassam a játékot, majd lesz erről valami szavazás, vagy nem tudom, bár tekintve, hogy a Twitch-en sokan nem néznek, úgyhogy inkább majd ezt Blue Sky-ra fogom kirakni. Aztán majd meglátjuk, hogy hány embert érdekel a dolog. Közben nem haragszol, belehallgatok a streamembe, hogy jó a hang. Elvileg jó, de azért jobb belehallgatni. Csak tessék. Úgyhogy alapvetően az a terv, hogy vagy folytatjuk a... Én mitől Oké, és működik, király. Na mindegy. Sérültem egyet, de nem tudom mitől. Szóval az a terv jövő szerdára, hogy vagy folytatjuk a Medieval Frontiers demót, mert azért ez egy demo, szóval belátható idejű tartalom, csak végig kéne játszani. Vagy pedig valami hasonló cyberparaszkodásos játékba kezdek, csak nem ebbe. És egyelőre még nem tudom, hogy mi legyen.
mert túl kevés tartalmat láttam a Medial Frontiersből ahhoz, hogy így joggal, úgymond idézésen joggal hagyjam abba. De nekem nagyon kettős érzésem van a pakkal kapcsolatban. Azért vannak lagok. Hallod, zöld 60 FPS. Na, ilyet még nem láttam. 60 FPS-en van. És megy a stream, ahogy látom, zökkenőmentesen. Jól. Nekem viszont az érdekes, hogy néha megakad a játék, és nem tudom miért. Nem látod, hogy fut valami a háttérben, aminek nem kéne? Frissen indítottam el a gépet, eddig Linux alatt voltam, szóval... Hát jó, csak hátra tudod valami a hülyeség. Értem, hogy mire gondolsz, de most lőttem ki azt a csodálatos voice modot is, amivel kísérletezgetni akartam. Ja, igen, te lehet, hogy ezt nem tudod. Nekem aktuálisan problémáim vannak a mindenféle mikrofonokkal a füleseimben, mert hogy de ezt lehet, hogy már esetem neked, hogy én annyira nem szeretem a saját hangomat visszahallani, mert én ugye belül sokkal mélyebben hallom a hangomat, és számomra az a normális. Nem is csak azért, mert azt hallom többet, hanem mert kb. Az a hangszín, amit úgy el is képzelnék magamnak, hogy az úgy passzolna hozzám. És a mikrofonokból vissza szokott szólni ilyen sokkal magasabb fekvésű, sokkal inkább nem tudom, olyan nagyon fura hang, az úgy nekem nem tetszik. Nem sok különbség van közte egyébként sokszor, mert több mikrofont is meghallgattam már, de a mikrofonok között egységesen nem nagyon van különbség, de nem mindegyiknek tetszik a hangja. És nem tudom, mennyire vetted észre, hogy most egy kicsit másabb a hangom. Annyira nem úgy. Sikerült előásni azt a mikrofont, amivel úgy vissza tudom hallgatni a hangomat, meg tetszik is. Az egyetlen hátránynak a mikrofonnak, hogy a baloldali fülese önnek a tartó része az teljesen trupa. Ugye ez le van ragasztva, viszont rossz pozíció van rögzítve, úgyhogy nem igazán ül stabilan a fülemen. Na mindegy. Ennyit a technikai problémákról. Na. Én azt a nevet adtam a mai streamnek, hogy péntek 13, mert amúgy péntek 13 van. Hát én lehet, hogy legunalmasabban nevezgetem el a streameket, de lehet, hogy majd akkor megnézem, hogy neked milyen alcímjeid vannak, és átveszem őket. Oké. Hogy egységesek legyünk. Én egyre csak a számokat növelgetem benne. A streamnél gyakorlatilag mindegy, hogy mi a cím. A YouTube-on meg majd kiigazítom a címeket, ahogy akarom. Mert a Twitch-en most egyre belátható időből nem leszek partner, hogy 5 napnál tovább megőrizze a streameket, szóval ott én úgy érzem, hogy felesleges a bajfortot beletenni. Na, ugye az előző streamben elkezdtünk itt építeni egy ilyen... Hát faházat. Igen, csak ugye a faházat kicsit, magyarul egy kicsit hülye hangzik. Szóval egy házat egy fán. Mert így aztán sokkal jobban hangzik. És ezek szerint akkor nem volt időd folytatni a házat, vagy kibővíteni, vagy ilyesmi. Nem, úgyhogy ez most marad erre a streamre. Igen, ezt akartam kérdezni, hogy akkor ebben a streamben építkezni fogunk, és akkor hát ez lehet, lesz a stream, vagy vagy terveztél másféle a streamre, és én nem nagyon szoktam megtervezni. A streamen kívül folytatod. Ja, hát a streamen kívül nem nagyon szoktam folytatni, szóval ilyet nem nagyon szoktam tervezni sajnos. De végülis folytathatjuk a házat akár ketten is, ha gondoljuk. Ja, mert hogy te ilyen elfogadt fiatalember vagy, értem. Egyébként igen? Igen, a fiatalember elég sűrűn streamel, ahogy hallottam. Meg egyébként is dolgozik igen. videókon. Meg mindenen is, igen. Úgyhogy
Az, hogy elfoglalt, az nem, az csak félig volt cinizmus, tényleg elfoglalt egyébként. Igen, egyébként. Most is egy Fiatal. videóval el is vagyok akadva, mert írom a szöveget hozzá, meg a sztorit így gyűjtöm össze, és azzal is el vagyok akadva, de az ARG tartalmakat váró nézőknek mondom, hogy lesz. Készül. Nem ígérem, hogy mikor. Az se, hogy márciusban. Az a baj, hogy egy nagyon összetett témát választottam egyébként. Ez a csatornát, amit kielemzek, szóval nagy fába vágtam a fejszét, így fogalmazzunk így. Ami nem baj. Mennyire kettős éle van ennek a mondatnak? Tetszik? Mármint, hogy ugye itt fent is egy nagy fába vágtuk a fejszénket. Oh. És igen. Na, én még ültetek ilyen dzsungelfát. Mert keves ellen. Ugye tudod, hogy nem múlhat el stream borzasztó szóviccek nélkül. Hát persze, hogy nem. Erről szól gyakorlatilag majdnem a teljes sorozat, tehát hogy... Amúgy én arra gondoltam, hogy majd a live-okból összevágnék mindig ilyen montást, ami már, tehát ilyen, mint hogyha skriptelt rész lenne gyakorlatilag, és akkor így, ha azt felraknám rendes címmel, meg indexéppel, lehet, hogy azzal még jönne nézettség. Nyilván azt Ez is nem tudod egy ilyen hülye ötlet. közreműködő izéken. Mhm. Oda is beállítanánk Az nem egy egymást. hülye. Ja, hogy mert akkor te tudsz posztolni az én csatornámra is? Hát nem Ezzel? posztolni, Én nem hanem... tudom, hogy ez mit csinál a közreműködő. Hát elvileg ez megjelenik a csatornán, de nem úgy, mint egy saját feltöltött videó ott a videóknál, hanem nekem is megjelent ott most a kezdőlapon, mert van beállított, hogy nekem kezdőlap a csatornán, és akkor ott megjelent, hogy közreműködések, vagy micsoda. És akkor ott vannak azok, amik a tieid. Értem. De gyakorlatilag Tehát egymás most nálam is promózása, megjelennek hogy... a te cuccaid? Szerintem még nem, vagy nem tudom, hogy te bekattintottad, de már küldtem saját linket róla. Azt majd nézd meg. Bocsánat, azt valóban nem kattintottam le. Azt sem tudom, hogy mi ment át belőle egyébként, úgyhogy... Elég egy linket generálni, mert Igen, ugyanazt mert- a linket igen. küldi el kétszer. Már közben Hát rájöttem, akkor de mindegy. gyorsan lekattintjuk, aztán Oké. meglátjuk, hogy mi történik. A nézők ebből szerencsére semmit nem látnak, mert a teljes képen is Minecraftot nézik. Na, mit akartam? Elfogadtam. Király, majd akkor megnézzük, hogy Bármi is történik, itt elfogadtam. Várj, újra nyitom akkor itt a streamet, és hát, hogyha már megjelenik, hogy ketten vagyunk. Hát itt nem látom, lehet, hogy csak még a vodokat küldtem el. Hát egy VOD-hoz küldted el, de igazából azt vettem észre, hogy akárhány videóhoz csinálod, Igen, ugyanazt a linket generálja, ugyanazt ezt a értem. linket küldi, szóval nem tudom, mi történik itten. Nem tudom, ezt még ki kell tapasztalni, ez ilyen új dolog még. Figyelj, nekem Jó, az is hát új figyelj. dolog, hogy Igen? több hangsávot lehet adni a videóknak, meg több nyelvű indexképet, meg ilyeneket. És én elkezdtem egyébként azzal kísérletezni, elmondom neked, hogy ilyen TTS-sel csináltam tőle ilyen angol hangsávot. Uh-huh. És aláraktam, és működik, meg külön indexképet lehet csinálni angolul, meg minden. Úgyhogy ez az Nem lesz ARG-k nagyon majd... off a képhez képest? Micsoda? Nem lesz nagyon offos a képhez képest? Figyelj, az van, hogy a YouTube elvileg tud olyat csinálni, hogy mindjárt csak közben itt keresek a Emi-be, hogy majd ők generálnak AI szinkron, mert most még tudod, én csináltam meg manuálisan, Uh-huh. de elvileg tudnak olyat, hogy az, hogy annyira gondolkodásban vagyok, basszus, hogy Amíg gondolkodsz, nem tudnál esetleg aludni? Tudom, hogy az ilyen hülye kérés. mindjárt megyek. Szóval Ja, azt hittem, hogy te a házban gondolkodsz. nem, de mindegy most már. Belezavarodok a mondatba, bazd meg. Na, akkor mondjad Tehát is, az a nem lényeg, zavarok. hogy az AI szinkront tud generálni elvileg a YouTube. Nem tudom, hogy ez hány feliratkozó kell, vagy mik a feltételek. De hogyha tudod, Mhm. van generálva neki felirat a videóhoz, meg ki van publikálva, mondjuk a magyar felirat, akkor elvileg ő az alapján nem csak feliratot tud generálni, hanem hangsávot is. Most, hogy ez nálam mikor fog értem. automatikusan
És rendesen a hangommal szinkronizálnál le elvileg. Tehát tudod így, ezek az AI megoldások már vannak, hogy Ja, ilyen hallottam róla. hangklónozós téma. És elvileg ezt lehet. Mennyi eszed van te medve? A mortar kell, igen. Nem volt eszembe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mert az van, hogy egyébként a streamek, amiket csinálunk így esténként, nekem kimutatta a YouTube, hogy ilyen délután 4 körül nézik a legtöbben a videóimat. Úgyhogy ez ebből a szempontból pont nem jó amúgy. De ezért is mondom, hogy lehet, hogy fogok vágni belőlük ilyen rendes vágott részeket, és akkor azok ki tudnak menni akkor. Hát, hogy Hát én most nem is nagyon néztem az elemzéseket, de egyébként össze kéne majd valamikor ülnünk, és erről már tudom, hogy beszéltünk is, de ezt ismét felhozom témaként, hogy össze kéne majd valamikor ülnünk, mert szerintem neked tök jó meglátásaidon, tök jó összerakod a csatornádat, én meg végtelenül buta vagyok hozzá. nem vagy buta, csak nagyon vagy És tapasztalt. Vagy nem nézte jobban, utána inkább így mondom. De igen. ez nem azt jelenti, hogy buta vagy hülye vagy mit tudom én, hanem Jó, hát most kezdted, na. sűrhetjük a Én se dolgot, tudtam viszont annak idején, érted? a lényeg az, hogy nekem nagyon kezdő módon van összerakva a csatornám, akkor megpróbálok PC lenni. Bár ma egész nap PC voltam. Jó, nem egész nap, az tegnap volt. Ma nem kellett, hál' Istennek PC-nek lennem. Egész nap. Szóval, ja igen, azt akartam mondani, hogy szívesen vennék egy kis segítséget majd itt az optimizálásokban, meg ebekben, Oké. mert Jó. ez valós, hogy egy darab dzsungel saplingünk nincsen? Van nálam, most ültetgetem őket meg. Ja, Intézem a fát. is van nálad, csontpor is? Aha. Csináltam azt is, bár nem olyan sok, de Volt még 30 a ládában, azért érdeklődöm. Ó, és én minden nem raktam be azt a rühes Journey Map-et. Merre vagy? ez egy nagyon jó kérdés. Én tudom, de Figyelj, ha a térkép alatt megmondod, hogy milyen koordinátán vagy, akkor az lehet, hogy segít. 2.30.67. 2.30. De már úgyis megyek a ház fele, szóval igazából mindegy. Ugye? Nem, de már jövök vissza, úgyhogy... Ja, akkor mennyi fát szedtél? Na most van nálam 32 jungle log. Ezt már mindjárt élem, hogy hívják el. De ezt kb. Csak előbb lejjebb veszem a zenét, mert zavaró. Na. Azt mondja, A fűrész. aha. És hol van az itt van? Ja, 64, jó, csak közben már volt 64. Na, van 64 plusz 60. Kösz. Úgyhogy akkor tudunk tovább haladni. Ja, igen. Észrevettem egy apró dolgot a indexképen, és tudom, hogy ez a 4. streamünk együtt, és csak most veszem észre, és tehetnénk akár 2 szívességet is. Szóval, a mancsom az egy kicsit érdekesen néz ki az indexképen. Igen? Na, majd mindjárt megnézem, ha... Igen, olyan, mintha a karmomat azt levágtad volna. És alapvetően én szeretem a manikűrt, csak nem teljesen így szoktam elképzelni. Hoppá! Ez van, ha az AI-ra bízod. Ez se tűnt a búj. Nekem se tűnt fel, csak most így amíg állítgattam a dolgokat, meg vártam, hogy frissüljenek dolgok helyeken. Így most nézegettem az indexképet, és mondom, mi olyan furcsa ott a mancsomnál.
És akkor láttam, hogy hát hoppá. Nem is mi lennénk, hogy nem is én lennék, hogy nem tudom. Aztán csak mellékesen jegyzem meg, hogy valamelyik ARG videómnál utólag láttam, hogy az egyik narráció részlet, tehát kb. Egy-két mondat, az így valamiért kétszer hangzott el. Nem tudom, hogy sikerült duplikálnom, de már így fel volt töltve. Mondom, hát jó, ez már így marad. Mondjuk kivághatnám a YouTube-nak tőled a szerkesztőjével, de... Na, az biztos, hogy megnézegettem a YouTube-nak a szerkesztőjét. Nope. Azt mondod? Hát, a Vegasba se vagyok valami acélos, de hogy a YouTube-nak a szerkesztőjén nem megyek el. Jó, én is max annyira szoktam használni, tudod, hogy a streamekből az elejét kivágom. Miután Én nem szoktam. kigenerálta a vodot. Az a tervem, hogy majd, ha végtelenül sok időm lesz, azaz nem mostanában, akkor csinálok ilyen bookmarkot a streamek elejére, meg amikor ténylegesen elkezdünk játszani. Van-e nekünk? Tudunk-e csinálni? Milyen izét? Nem, most egyre hangosan gondolkodom, bocsánat. Nem, ahhoz technológiai fejlettség kellene. Abban aktuálisan. De én ugye hiszem, hogy volt neki. Tévedek? Bocsánatot kérek. Bocsánat, üveget kerestem egyébként. Csak nem emlékeztem pontosan, hogy ebben a pakban, ezen a technológiai szinten van-e bármilyen módunk arra, hogy üveget gyártsunk. Van. Hol tartottam? Hát ez egy nagyon jó kérdés. Figyeltem, csak most így nem tudom, melyik részére gondolsz arra, hogy bookmarkozni a streamek elejét, vagy... Ja, igen, szóval, hogy bookmarkozni szeretném a streameket, és akkor oda tudnak ugrani a megfelelő ponthoz, tehát mit én, ahogy beköszönünk, vagy ahogy elkezdünk játszani. Ezt akár részekre is fel lehetne bontani, hogy mikor valaminek a tutoriáját mondod, akkor akár be lehetne azt is bookmarkozni, hogy... Na, annyi időm valószínűleg soha az életben majd nem akkor lesz. nálam valószínűleg, de... Ja. Ha ér rá. De... Mondok jobbat, ha annyira rájössz, megcsináltad az enyémet is. Tudom, geci vagyok. Csináltam egy shortsot amúgy, ilyen Minecraftosat, hogy annyi a lényeg, hogy annyiból állt egy mondat, pár másodperces videó volt, tudod, hogy farmoljam a megtekintést, mert tudod, ez ilyen újra lejátszós téma, és mindjárt csak elfogyott a bone meal. Várjál, nálam még van valamennyi dzsungelfa. Ja. Hí. Na az a lényeg, hogy azt mondtam benne, hogy ahány feliratkozó jön abból a shortsból, annyi TNT-vel robbantok fel egy házat. És akkor mögöttem volt a ház, és akkor direkt az volt a narratíva, mint a saját egyjátékos házam lenne. Miközben csak schematikkal tudod, így beraktam. És jöttek a feliratkozók, mondom, nem áll, hogy ilyet kéne csinálnom. Ilyen primitív szart. Ne robbans fel a házadat, nagyon primitív dolog. Főleg, amit a videó kedvéért adtam oda. Minden esetre én már 724 feliratkozónál tartok. Úgyhogy alakul az. Én meg a halál se tudja, mert a YouTube-ot nem nézem soha. Mármint beszoktam lépni a studio.youtube.com-ra, de a statisztikát az kb. Soha nem nézem. A vegyes videók alatt szoktam nézni a megtekintési rátát. 1, 2, 3, 4, 5. Nekem most lehet, hogy az angol hangsáv miatt, de beindult az egyik eléggé, úgyhogy...
Majd meglátom. Ezeket az ARG-ket amúgy pont az oroszok szeretik nagyon, úgyhogy majd azt kell csinálnom, orosz hangsávot. Hú, belegondoltam, hogy ha a te hangodon oroszul megy a karattyolás. Nem egy jó gondolat volt. Basszus. Na, szóval van egy olyan probléma, hogy látod-e ott a holdat? Nem, de lehet, hogy lent van a render distance, azért mindjárt megnézem. Most lehet, hogyha felveszem, bírná is. Na, nem. Szóval látod-e ott a holdat előttünk? Nem. Hanyas render distance kéne ahhoz, hogy mindegy? Mindegy, akkor elmondom, hogy mi van a képernyőn. Szóval a hold az piros. Ez azt jelenti, hogy vérhold van. A vérhold az azt jelenti, hogy a mob spawning-nak a rátája magasabb is, és a moboknak a spawn distance-e az kisebb. Úgyhogy azért kezdtem el itt barom gyorsan kifákjálni. Egyébként most felvettem a render distance, és nagyon nem esett le az FPS-em se, és egyébként most már én is látom, hogy de szép. Eddig nem láttam. Eddig tőled ilyen full körös game-et nyomtam. És ha ott így lefelé nézel mondjuk itt a bázis körül, akkor látod, hogy itt azért igencsak spawnolnak a mobok. Ó. Valóban. A nehezítés az, hogy vérhold esetén nem tudsz aludni. Úgyhogy ne rohanjál le aludni, mert nem tudsz. Aha. Azt fogják írni, hogy a karaktered nem érzi magát elég fáradtnak. Tehát gyakorlatilag visszamentünk Minecraft alfába. Szuper! Igen, csak még ilyen vörös tint is van a világon. Hál' Istennek. Egy gyönyörű. Egyébként ez menő. Ilyesmi régen a Chronixon volt, azt hiszem, hogy volt teli hold, meg ilyenek. Ja, ezt a witchet azt valószínűleg nem fog tudni elpusztítani. Hát. Ez azért gond, mert az nem fog a nappal elpusztulni. És nem látok rá eléggé jól, ráadásul nincs is annyi nyílam, hogy végtelenség öldököljem őt. A witchekkel vigyázzál, mert azt hiszem, hogy a witchek azok hát ha nem is mindig spawnolnak infernálként, elég sűrűn infernálként spawnolnak. És kvázi ilyen minibossként működnek. És hidd el, hogy nem akarod azt az életedbe. Azt hiszem, majd el kell mennem a Skeleton spawnerhez. Ebben a világban volt a Skeleton spawner? Aha. El kell mennem a Skeleton spawnerhez nyilat farmolni, mert meglehetősen rosszul állok vele. A Creepernek mennyi HP-ja van meg, hogy így 2 perces égés után is még ott úgy mászkált. Kár, hogy nincsen C betű zoom. Na mindegy. Micsodán? Hát olyan C betű zoom, től, mint Optifine-ban, meg ilyenekben, hogy megnyomon, és akkor így jobban bezoomol, vagy ilyesmi. Az ott mi? Amúgy van. Igen? Csak be kell állítani. Ja. A Miscellaniusban van, azt hiszem. Ó, tényleg. Ó. Tényleg. Na, most már lehet távcsövezni. Király. Júj. Pont itt van a... Hát nem tudom, ez levédés, ez a Bearsden meg a Wilderness, ez levédés. Technikailag, vagy hát ez a Wilderness meg ez a Bearsden, ezt beszéltük, hogy ilyen terület foglalós téma, nem? Ja, igen. Pont itt van a határ. Az levédés. Aha, akkor mindjárt. Hogy ez már Wilderness, itt meg már pont le van védve.
király. Várj, én nem is látom a másikat. Én csak a sajátomat látom. Mert ide ki kell shift-tel így jönni. A szélére, és akkor írja alul, hogy wilderness. Aha. Csak nem tudom, hogy az hol van, mert ez a klémecsánkos térkép, ez egy kicsit... megvan. Beklémeltem. Nekem itt a creeperek ne robbantsák fel ezt a csodálatos házat. Na, amit akartam csinálni, az az, hogy... Hol volt ez a... Nem. Nem. Itt volt. Hogy van ez? Én es bele. 1, 2, 3, 4, 5. Most itt mi az? Ó, hogy ez páros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6. Akkor ez jó. 1, 2, 3, 4, 5. Tizenkilenc, jó. Akkor 19-nek a fele az 9, 10. Ez lenne a fele. Igaz? Ennyi vegünk nincs. Akkor majd az lesz itten, hogy 1, 2, 3, 4. Azt akarom, hogy itt átlátszódjon a alattunk lévő dzsungelfa, Ja. levél, meg dolgok. Én mondjuk arra gondoltam, hogy ezt ugyanúgy vagy itt is lemenni, vagy itt meg lehetne folytatni esetleg tovább egy fát lerakni Azért valahol. csináltam ide egy fék ajtót, hogy ezt majd tudjuk később folytatni. Jó. De egyre építsük meg a háznak ezt a részét. Oké, csak azt mondom, hogy ez itt így üveg lesz, oké. Ez csak itt azért, hogy tudod, ez itt, hogy itt alulról belátszik a alattunk lévő dzsungelfa. Gondolom látod. Látom, mert... Oké. Ne hülye. Hát itt most alattunk nem lesz valami szép látvány. Hessonnan. Akartam mondani, hogy ne ess bele, de most már mindegy. Hoppá. Jövök. És nyomtál egy Dire Wolfot, mi? Nem baj, ebből jó sors lesz. Hallod, direkt figyelek arra, hogy nehogy alattad rágjam a fát. Erre Nem baj, hajnalodik már. jugunk az ágyból. A barátom már vár rám. Mi lenne? Ez a mondat nem úgy fog folytatódni, hogy ne énekeljünk. Csak szólok. Na, azon gondolkodom, hogy én mit Nem kell csináljak. aggódni. Nem azért rombolom le, amit építesz, Ja, tudom. hogy ne, hanem azért, hogy jobb legyen. Mármint azt mondom, hogy vajon mit kéne most itt csinálnom, ami olyan. Lehet, hogy gyűjtegetni kéne még ilyen fákat amúgy. Tudod? De várj, ez lehetne sötét. Most akkor végülis ilyenből még van? Kontrasztosat. Ja? Ja, mert hogy te meg izéből építenél Darkokból? Nem. Én azért nem szeretem a Darkokot, mert azt kicsit Mi ez túl az? sötét meg. Ó. Nem, ez Spruce. Ja.
Ez fenyő. Tényleg. Nekem mindegy, csak akkor az egészet át kell építeni. Ja, maradhat és akkor ilyen, én azt hittem az ugyanolyan. fenyőből több van. Jó, nem, maradhat így most, már azt hittem, hogy az ugyanolyan. Jó, akkor azt visszaadom neked. Oké. Na, figyelj, amit csinálhatnál, tudom, ez marha izgalmas lesz, bár most az egész streamen marha izgalmas lesz. Mi lenne, ha gyűjtenék homokot és üvegeznék? Aha. Arra gondoltam én is, de lehet, hogy nem kell gyűjteni homokot. Azt mondom, hogy van-e vörös homokunk. Egyébként csak vörös homokot tudsz gyűjteni. És ha van vörös homokunk, az bele is szórhatnád a smelteribe, és azt ki tudod olvasztani. Még automatizálásunk az még mindig nincsen. Ilyen A Red Sand, aha. a furcsultságunkra nekünk nem telik. Aha. 2 baj van ezzel a szelemenfával. Vagy gerendával, vagy mit tudom mivel. Elrontottam ezt a smelterit, vagy nem tudom, itt jobb klikkeltem erre a sárga izére, és kidobta, és nem tudom visszatenni. Hogy mi? Van nálam ilyen izé, Ha? ez van nálam, és ez innen kiesett. Igen, és ez hol volt? Itt volt, középen. Nem tudom, nézzél rá, és nyom egy V betűt. Nem, ja. Nézzél rá, és nyom egy V betűt. Ja, hogy az úgy volt ott, azt hittem, hogy speciálisan kellett ide tenni, de akkor nem. Nem, ez V betűvel volt itt. Jó. Na. Hogy van ez akkor? Igen, mert igen, az van, hogy itt vasat égetnénk, hogyha... Haha. Jó, akkor mondom, mi lenne a feladat. El kéne menni láváért. Következőt kellene csinálni. Segítek, legalábbis az elejében. Vedd el a csákányodat. Ezt itt ki kéne ütni. Ezt. Jó, ez egy tank, ami megőrzi a tartalmát, hogyha felütöd. Neked megvan a waypoint a lávatóhoz? Mindjárt megnézem. Nincs. Mindjárt meg lesz. Akkor mindjárt meg lesz. És igen. Következő kérdés, van-e nálad veder, vasveder? Clay van. Igen. A clay veder az eltörik a lávától. Igen. Mármint, hogy tudsz bele lávát tenni egyszer. A clay veder alapvetően vízre van. Jó, akkor elmegyek a lávához és hozok. Azt megköszönöm. Előtte, várjál, mert előtte lepakolok, mert már igencsak tele van. És... ja. Addig megnézem, hogy egy sima blokkal lehet-e pótolni a smelterit, hogy kijelentsem azt a vasat, ami benne van még. De azt emlékszem, hogy... Aha, és már sebződök is benne. Aha, hát nem az nem fog segíteni, le kell raknod a lávás tankot. Ja. Hiába mész vízbe, az nem segít. Csak egy vödörre tettél bele? Ja? Nem. Mindjárt akkor... De ezt mondtam neked, hogy, nem, hogy belerakhatod a lávató mellett is a lávát, ha lerakod valahol, mert megőrzi a tartalmát. Tehát most felütöd, akkor azt fogod látni, hogy ott van benne a láva. Aha. Ugyanúgy sebződsz tőle. Érted a sztorit? Aha. Mindjárt megpróbálom megint. De ha ott halok, meg nagyon mérges leszek. Ha van nálad kaja, akkor tudsz hívelődni. Nem biztos.
De amúgy meg nem lesz mérges, mert Keep Inventory van. Mondjuk az igaz. Üdvözöllek vélemény tesztszínben, hello. Jaj. Na itt a tank. Tada. Aha, na. Szóval most gyorsan ki kéne öntögetni itt a vasat, aztán közben dob bele a homokot. Micsoda? Dob bele a Smeltery interfészbe a homokot, ha találtál. Ja, jó. Oké. Te láttam volna a homokot. Igen. Csak amíg beolvad az üveged, addig én kiégetem a vasat, vagy kijöntem a vasat legalábbis egy részét. Okés. Majd segítek, hogy mit kell csinálni a Smelteryvel. Még Jaj. várj egy picit, mert ez... Jaj, azt nevet ki, azt tedd vissza. Hogy kell? Nem. Jobb klikkel. Ahogy kivetted, úgy teszed vissza. Próbáld meg. Valóban. Szeretem, az emberek megtanulják, hogy működnek a dolgok. Na, annyi lesz majd a sztori, hogy... Aha! Van egy rossz hírem. Ez a csodálatos piros homok, ez nem akar beolvadni. És miért? Viszont várjál, mert megnézem a recepteket, akkor ez hogy működik, mert már elfelejtettem én is. Jó. Pillanat, ne szaladjál. Jó, én megnézem a lovakat addig. Ja, jó. Megnézem, hogy mi kell ahhoz, hogy... Aha. Jó, mondom, mi a sztori. Glass dustot, vagyis üvegport kell csinálnod. Annyit segít, hogy egy shapeless crafting a neiben keresd meg. Glass? Micsoda glass dust? Glass dust, igen. És igen, ez a boroszilék két vagy? Nem, sima glass dust. Ja, menj rá a boroszékétre a neiben, de ne kattints rá, csak nyomj egy altot és úgy kattints rá, és akkor ki fogja bontani. És a mellette levő, aminek az a képlete, hogy Sió 2. Aha, megvan. Jó. Na, és ott keresd meg a shapeless craftingot. Annak is crafting table az ikonja, csak a másik fű. Jó. Quartz sand meg flint dust kell hozzá. Vagy üveg és azt mortar. tudod piros homokból craftolni. Ezt vissza is adom neked a piros homokot. És a flint dustot pedig nagyon bonyolult kitalálni, mivel tudod craftolni. Várj egy kicsit. Azt mondja, hogy... Mi volt ez? Quartz. Glass dust. De egyébként, hogyha megtaláltad a receptet, akkor ha nyomsz magán az eredményen egy shift alt, akkor az hozzáadódik a baloldali könyvjelzős sávothoz. Ja, látom. És ott mutatja is, hogy milyen összetevők kellenek hozzá. Hol van Már egy nekünk kicsit belenézek a streametbe. Hol van nekünk a mortar? Vagy lehet, hogy az annyi volt? Várjál, hadd jussak el a te streamethez. Jó. Mi vagy te? Jaj, ukadsz. Aha. Már history-ban itt van nekem, csak... Aha. Aha, még csak most keresed a receptet. Kicsit le van maradva a stream. Nem baj. Ha van az úgy. Kint sincs a YouTube Aha, szabban, hogy te az alsó historyból nézed vissza, értem. Én már nem tudom, honnan nézem. Én tudom, hogy honnan nézed. Jó. Na igen. Na figyelj ide. Csinálj egy olyat, hogy bal oldalt neked most ki van, kedvencre van téve egy wooden helmet, 0%-os durability-vel. Bal oldalt, tehát a bal készfele, nem ahol a sokáig, nem a kevés. Látom, rajta vagyok. Na, az shift alval ki tudod venni onnan. Megvan.
Szólj, ha megvan, mert Igen, megvan. nyilván késésben a stream, úgyhogy nem fogom látni. Üdvözlök Megvan? hozzá mindenkit, a streamben megvan egyébként. Na, menjél rá a Glassdustnak a receptjére, Igen. és ahol azt látod, hogy 8 dust lesz belőle, Aha, ez az és ott első. van egy kis szívecske is rajta, Igen, azt már beraktam favorite-be, igen. na, nem úgy fogod de nem úgy fogod a bookmarkok közé tenni. Menj rá a 8 Glassdustra, és nyomj rá egy Shift A-t. Aha. Nem kell rákattintani, csak álljál fölé. Aha. Bal oldalt kiírta neked, hogy egy flindust, meg 8 quartz sand, vagy milyen rákon kell neki. Így van? Aha. Na, a következő feladat, ezt meg akarom neked tanítani, mert ez egy nagyon hasznos képesség. Bal oldalt, tehát ahol most írja a dasztokat, menj rá a quartz sandre, ezt azt fogja mutatni a receptként, hogy egy homok meg egy mortár kell hozzá. Aha, igen. Választ ki, tehát álljál rá ott, tehát annál a receptnél a mortárt meg a sandet mutatja, állj rá a quartz sandre, és megint Shift A-val ad hozzá. Igen. Bal oldalt megjelent a mortár meg a sand. Így van? Meg aha. Most az mindegy, hogy sárga vagy piros sandet mutat éppen. Jó, most megint hozd elő a Glassdustnak a receptjét, és menjél rá a Flindustra. Azt így a bal oldaliból nyugodtan előhozhatod állandóan. Jó. Ott látod, hogy 9 tiny pile of flindust kell hozzá. Ezt megint ad hozzá Shift A-val. Jó. Jó. Most menjél rá a tiny pile of flindustra, és nézd meg a receptjét. Segítek, az a recept fog kelleni, ahol mortár meg flint van. Ja, aha. Jó, ezt is ad hozzá Shift A-val. Most menj rá a flintre, hogy ennek is rázd a receptjét, és neked a második recept kell, ahol a mortár meg a gravel van. Aha, ezt is Shift A. Megint Shift A. Na most figyelj, mert most jön a mágia. Ezeknél a recepteknél bal oldalt látsz egy kis ilyen nagyon halvány csíkot, tehát bal oldalt van a könyvjelző sávod. Igen. A receptek mellett, hogyha kicsit tovább viszed a balra még az egeredet a képernyő széle fele, akkor azt írja ki neked, hogy bookmark groups hold alt for hotkeys. Micsoda, hol? Tehát ja, jó, van az egyik recept. Megvan? Aha. Na. Még ne csinálj semmit, elmondom, hogy mi fog történni. Ezeket a recepteket össze tudod kötni egy vonallal, egy groupba, és akkor az egy recept group lesz. Az a lényeg, hogy egymás alatt legyenek a receptek, mert csak egy folytonos vonallal tudod összekötni őket, tehát olyat nem tudsz, hogy 6 különböző sorban van, és akkor majd én összevágatom, ilyet nem tud a rendszer, de hogyha egymás alatt vannak, akkor azt ahogy ha rákattintasz arra a vonalra és elkezded húzni, akkor fogod látni, hogy elkezd egy tényleges vonalat húzni. Aha. Most csináljam akkor? Igen, és közd össze ezeket a recepteket. Aha, elvileg össze van. Jó. A vonalat bármikor ki tudod bővíteni egyébként az aljára vagy a tetejére való kattintással fölfele vagy lefele, de nyilván csak a következő sorokra. No már most. Ha rákattintasz jobb klikkel arra a vonalra, amit most húztál, akkor átváltozik zöld színre. Aha. Na, ez egy olyan bookmark group lett, ami azt írja ki neked, hogy crafting chain. Tehát ha rajta tartod az egeredet a vonalon. Bookmarks group még mindig. Rákattintottál jobb klikkel a vonalra magára? Igen, zöld lett, csak ugyanúgy bookmarks group. Aha. Miért majd mindjárt kimegy akkor a stream, aztán majd látod, hogy mi van.
Nem adogattad hozzá a recepteket, ahogy mondtam, a Shift-alval, azért nem. Nem. Hát én a streamben most csak egyet látok. Az A, fasza. a Glassdust-ot látom hozzáadva. Bal oldalt. Tehát a grupodban egyetlen egy dolog van, a Glassdust. A stream szerint. Shift-Alt kell nyomogatni rajta. Tehát nem csak rá kell állni, hanem rajta nyomni kell Shift-Alt magán az itemen. Ja, várjál, most Jézusom csinálta. Én már itt nem tudom, hogy mi van. Az igazság, hogy most megjelent minden, csak egy csoportban van az egész. Várjál! Lehet, hogy értem, mi van. Van az a szám, hogy... Valami nem jó. Látom, hogy a streamben látom, hogy össze-vissza küzdesz vele. Na, egyébként... Na figyelj! Tudod nézni az én streamemet? Hát, majd mindjárt megpróbálom. Azt mondja, hogy... Aha... Nézem most. Mindjárt kirakom fullba. Na. Tehát... Szóval amikor azt látod, hogy bal oldalt nekem üres a lista, tehát 5/5-ön állok. Üres. Jó. Tehát itt van a recept, rányomok Shift-A-val, megjelenik bal oldalt. Itt van a Quartz-en rákattintok, megkeresem a receptet, Shift-A-val rányomok, megjelenik bal oldalt. Visszamegyek, megkeresem a Flint Dustot, Shift-A-val rányomok, megjelenik bal oldalt. Tiny Pile of Dust, Shift-A-val rányomok, megjelenik bal oldalt. És ezt itt egy ilyen szürke vonallal össze tudom kötni. Ekkor lesz nekem egy bookmark grupom. Ha jobb klikkel rákattintok, akkor pedig zöldé válik, és egyébként valóban nem írja, hogy crafting chain. Igen, ezt lehet, hogy csak akkor fogja írni, amikor... Aha. Jó, bocsánat, igen. Szóval az kell ahhoz, hogy crafting chain legyen, hogy visszamegyek a Glass Dusthoz, és elkezd a Ctrl-t nyomva tartva, tehát a bal oldali Ctrl-t nyomva tartva, elkezdem rajta használni a görgőt, és itt a bal felső sarkában az itemnek látom, hogy ez egy 8-szoros crafting lesz, a bal alsó sarkában én azt látom, hogy mennyi item lesz belőle. És ahogy pörgetem itt föl le, ha megnézed, alatta a receptnek a többi hozzávalói annyival változnak. Na most itt ugye az itemeket kicsit speciálisan vannak kezelve. Ez nem azt jelenti, hogy 64 mortár kell hozzá, hanem azt jelenti, hogy 64 durabétét fog elvenni a mortárból. Tehát, hogyha olyan mortárod van, amelyek kevesebb, mint 64 durabété van, akkor nyilván több mortárra lesz szükséges, csak annyiban segít. Ha ráállok a szendre és nyomok egy shiftet meg egy görgőt, akkor át tudom váltani piros szendé. És amiért ez az egész érdekes, még hozzárakom itt a gravelt is. Ha rámegyek itt a síkra, akkor mutatja, hogy nekem, elméletileg mutatná nekem, hogy mennyi cuccra van szükségem. Igen, itt mutatja is. Tehát alul itt az ingredients sorban mutatja, hogy ahhoz, hogy 8x8 azaz 64 glassdustot lekraftoljak, ahhoz 64 homokra, 72 gravelre és 208 mortár durability-re van szükségem. De nem 208 mortárra van szükségem, hanem 208 durability fog elvenni. Nem tudom, hol tart a stream, hogy közben odaértél. Szerintem odaért. Ez most nagyon sok info egyszerre. Hát itt majd a borodat vissza kell néznem. Jó.
A lényeg az, hogy azért érdekes, mert ugye ezeket az itemeket mind magadhoz veszed, akkor elég csak a Glassduston és Shift-C-t nyomnod, és automatikusan lekraftolja neked, nem kell pakolásznod az itemeket. Azért szeretném ezt a módszert neked megtanítani. Hát. Meg tudod ezt csinálni, hogy a bookmarkjaidat úgy megcsinálod, ahogy én mutattam Steamben? Na Az várjál. első az, hogy a mostani bookmarkjaikat az Shift-A-val törölgest ki szépen. Tehát az az első Jó, lépés. ez megvan. Jó. Keresd elő a Glassdustot. Jó, megpróbáljuk megint. Ott alul ott van Glassdust. neked még a Glassdust szerintem. Egyébként itt van, igen. Tehát a Menj rá a 8-asra... 8 Glassdustra, Shift-A-val add hozzá. Jó, ez megvan, igen. Jó. A Glassdust receptjében menjél rá a homokra. Jó. Mármint erre a Quartz Sand Megvan. őrületre. Jó. Álljál rá a Quartz Sandre annál a receptnél, ahol azt írja, hogy mortár meg homok kell hozzá. Ez is megvan? Aha. Várjál, megvan a shift ez is, ugye? Shift-val, igen. Most elmetek alá kellett kerülnie a Glassdustnak a receptjének, így van? Hát mellé került. Jó. Tehát- Akkor álljál meg egy pillanatra, és bal oldalt fönt látsz egy olyan számot, hogy 1/1. Uh-huh. Arra kattints rá bal klikkel egyszer. Jó. Most igen, most alá került. Jó. Akkor menjél vissza a receptbe, vagy hát vidd vissza az egeret a recepthez. Uh-huh. Hogy van most a Quartz Sand-en vagy, igaz? Aha, most az volt Jó. legutóbb. Backspace-tel vissza tudsz menni az előző receptre. Aha, Itt van. Akkor most megint a Glassdustnak a receptjét látod, igaz? így van. Akkor most menjél rá a Flint Dustra, Jó, és akkor itt nézd meg a receptjét, keresd meg a mortáros receptet, és ott megint add hozzá. mortáros. Ja nem, bocsánat, neked a tini pile of Flint Dustos recept kell és elnézést. akkor Igen. shift-a. Igen. És most Jó. menj rá a tini pile of Flintre, Uh-huh. És akkor itt is itt a mortál a flintes Shift kell. A. Igen, a mortára Flinten, igen. És Jó. menjél rá a Flintre, annak van egy olyan receptje, hogy mortár és gravel, Igen, és arra. és a Shift A, igen. Igen, Na, most egymás alatt sorakoznak neked a receptek. így van. Így És van? most kell őket összehúzni. Most kell őket összehúzni egy csoportba, Megvan. és jobb klikkel tudod zöldre festeni. Igen. Megvan. És menjél föl a bal oldalt, menjél föl a Glassdustnak a receptjére, Uh-huh. tartsd lenyomva a kontrollt, és hajtsd meg a görgöt, ahogy akarod. Jaj. Elkezdenek mozogni a számok. Igen. Na, nem tudom mennyi glass szeretnél legyártani, egy dustból egy blokk lesz. Úgyhogy állítsd be a számot, hát 8-asával tudod beállítani, mert nyilván ugye 8-asával craftolod. Állítsd be, hogy mennyit szeretnél. Hát mondjuk megnézzünk egy 64-et. Jó. Akkor most azt kell látnod, hogy ha ráviszed az egeret a zöld vonalra, nem kell rákadni, csak vidd rá, Aha. akkor azt fogja mondani, hogy crafting chain, és 72 gravel kell neked. 576. Mi van? De várj, ja, lehet én basztam el amúgy. Mindjárt kiderítem. Várjál, mindjárt odaírok én ki. basztam el, jó. Igen, most már Ja, igazad van. Jó. Ja Jó, igen, mert nem te jó számot 512 néztem, dollart igen. lekaptad. Hát az kicsit sok lesz. Lesz elég, na. Az a baj, nincs ennyi gravelünk. Na igen, most érted a stream. Na, megvan. annyit tegyél meg, mielőtt még elkezdesz citizelni, hogy menjél rá a humokra a második sorban. Menj bal klikkel? Nem kell, csak egérrel, Ja. az egeret Igen. húzd rá az egérrel. Nyomd meg a shiftet,
És egyébként ki fogja írni, hogy itt többféle homok lehetséges ebben a receptben. Ha a shiftet lenyomva tartod és görgőzöl, akkor tudod váltani, hogy az adott ingredientből melyik típust használja. Ja. Van egy kis háttere neki, ha megnézed. És a selection az úgy váltakozik, ahogy nyomod. A shiftet lenyomva kell tartani, és ha úgy görgözöl. Aha, látom. És ott a tooltipben is változik, ahogy görgeted. Na, ez azért lesz fontos majd, mert lesz olyan recept, ahol például többféle szöget, vagy többféle rodot, vagy plétet, vagy amit lehet használni, és majd mindig mondom, hogy melyiket használd. Tehát ezt majd nem lenne rossz, hogyha néha fel tudnál jönni és ezeket gyakorolni, mert ez fontos lesz majd a későbbiekben. Hát majd meglátjuk. Nagyon sok ilyen recept van, aminek több fajta izéje van. Na, szedd magadhoz a 72 gravelt. Itt van a gravelünk egyébként. A középső ládában. Vagy barelben. És hát nem tudom, hogy piros homok van-e annyi. Ez egy remek kérdés. Igen. Nem a sejtésem, hogy nincs. És az a baj, hogy Mi micsodánk nincs? nekem közvetlenül nincsen waypointom a homoksivatagra. Figyelj, elmegyek a homoksivatagba. Jó. Közvetett módon, aztán rám tépézel, jó? Bocsánat. Mehetek? Nagy hirtelen eltűntem. És északfele kell mennem. És azért nem lóval akarok jönni, mert itt marha sok kaktusz van. És hát az a tapasztalat, hogy nem igazán szereti a ló a kaktust. Az a szomorú igazság. Remélem nem hallatszik be ez a rengeteg szóköz. Nem. Megpróbálom elkerülni a kultistákat. Mert azokat most nem akarom magamra húzni. Rád meg aztán végképp. Igen. Meg is hoztam veled ezt a waypointot. De nyugodtan tépészhetsz rám. És oké. Is, akár. Na. Szóval, várom, még ide érsz így lélekben. Szóval, ez egy házikó. Nincsen benne nagyon semmi. Azért szeretek ide jönni, mert hogyha esetleg rád talál az este, akkor ide be tudsz húzódni. Na, mutatom, hogy hova ne menjél. Látod innen azt a fekete győzt. Azt az oltárszerű dolgot, azt a levegő lófasszal. Na, ahhoz nem menj közel. Körülbelül, ahol látod az altár előtt azt a Mossy Cobblestone blokkot, vagy részt. Na, vagy nem, az Simon Cobblestone, bocsánat. Na, maximum odáig menj el, de már odáig se. Amikor homokot bányászol. Tehát inkább minden másfele bányászol a homokot, mint az oltár környékén. Olyan lények vannak ott, amiket ha beagrózol, a sima lovagok nem bántanak, de a varázslóknak tüzes pálcájuk van, és hát felérnek egy sárkánnyal. Mármint egy igazival. Nem az encsárkányra gondolok azzal a kis lila pöfékelésével, hanem úgy meggyújt, meg így pillanatokat meg is ölnek. Király.
Na, Itt hát a akkor ház környékén kezdtem el szétverni a homok területet. Nem? Érdekes, hogy ugye Red Sand alatt sima sandstone van, nem Red Sandstone. De azt hiszem, hogy a Red Sandstone az a későbbi addíció. Nem 1.7-es. Oh, hey, my flint shower is dented. You spin it around. Oh, fejlődött a cucc. Fejlődött a Aha, csákányon. igen, csak Plásod. 0% lett, úgyhogy hazamegyek, aztán Várjál? Na mindegy. várjál, visszamegyek, Haza igen. akartam veled küldeni a homokot, de most már mindegy. Itt vagyok. Jó. Hát nem tudom, várjál mindjárt. Minek a helyére tegyem mondjuk. Így. És akkor... Nekem még valamennyi durability van az ásomba, de szerintem ennyi homok egyre elég is A kéne, hogy legyen sandet a... azt akkor jól nem rakom el, és... Hogy is volt az? Repair Station. Na én is kifogytam. Hú, most így elég elkezdett nekem szaggatni a haló. Bocsánat, igen, mert hazateleportáltam, meg éjszaka van, meg dolgok történnek helyeken. Mindjárt akkor megpróbálok variálni a render Nem kell, már distance-en. aludtam. Jó, Jók szóval leszünk, már tool aludtam. station, és akkor hogy van ez? Ezt ide berakom, és akkor De, kell... most melyik toastationbe vagy? Uh, Ja, javítod a cuccot. Flint kell Flint hozzá, kell azt hiszem. hozzá, azt hiszem. Ja, aha. Jó. Jó, Te megvan. komolyan baltával szedted azt a homokot? Nem. Ja, várjál, nem jót izéltem, nem jót épereztem. Én néztem. Hagyd benne a flintet, légy szíves. Oké. Nekem is van egy ásom, amit javítani kell tudni. Jó, nekem autoripéres az ásom, figyelj, úgyhogy most nekem egy kivételesen mozgalmas napom volt, úgyhogy... Pedig nem szokott. De figyelj, van 29 flintünk egyébként, azt elhasználtad nyugodtan. Okés. Most nem kell egyelőre itt a cucc. És akkor vissza is mehetünk elvileg. Figyelj, craftold le azt a homokot, mert annak idő kell, míg beolvad. Na várjátok akkor. És akkor amíg olvadozik a homok, addig vissza lehet menni ezért Tehát még akkor... homokot hozni. Bár nagyon ne hozzunk túl sok homokot, mert inventoryból is kevesek vagyunk amúgy. Tehát akkor ennek én most hogy kell, hogy neki fogjak? Van a Redstone Na, és... van-e nálad 72 gravel? 64, az van, több nincs, de majd mindjárt lesz. Mert Várjál, van gravelünk. a... Hey, nehogy hozzá gravelt. Van egy parányi. Oh. Ott. Szívem repes az örömtől, hogy elhasználod ezt a rengeteg barát. Vagy gravelt. Na. Igen. Na. Az a nagy kérdés, hogy a mortárral hogy állunk. Várjál, azt Hát, nézzem meg. Van még Nem egy? el fog törni a mortár. Egyetem van mortárunk? Nem tudom, lehet, hogy már rég eltört. Nem Jesus, pont eltört. te... Szana széthagy szájtemeket, fiam, hát. Na, akkor csinálok neked mortárt. Mit szólsz? Okés. Remetek, valahol van. Elméletileg ennyinek elégnek kéne lennie, de ha nem, akkor majd sikítasz. Egy mortár. Még egy mortár, parancsolj. Nos, és akkor hogy volt ez, hogy mindjárt Erre. nézem. Nem kell beraknod a mortárt sehova.
Ja, Ezt ki tudja venni. Belemész a crafting stationbe, igen, rámész a zöld vonalra, igen. és nyomsz egy Shift C-t. Shift C. Ó, jaj, ez nagyon ment. Ez csak egy gyors volt, várj, mi történt? Várj. Ezt hívják NEI autocraftingnak. Ó, és tényleg Ez lett ilyen 48 ilyen. félmanuális autocrafting. Nem tudom, mennyit sikerült neki lekraftolni, mert nem nézegettem annyira a durability-ket. De szerintem megvan az egész, nem? 48 quartz sand van. De mennyi glazdástot csinált neked? Csinált Vagy azt nekem? nem csinálta meg? Hát nem tudom, lehet, hogy nem volt helyem, vagy pedig... Nem Ja, tudom. igen, az inventory-ba kéne valamennyi helyet csinálnod. Majd mindjárt azt akkor elintézzük. Igen, az állandóan probléma. Most már kicsit lejjebb pakolok. Tudsz drop-out-olni, és egyébként tudod Egyébként igen, jobbra ez mutató is nyíl, vagy jogos. drop-off-olni. Az nálam mindig nulla egyébként, hogy nullát csinál, úgyhogy... Na, jó. Tehát, akkor... mi kell nekem? A Glass Dust, ugye? Igen, hát a zöld gombra Vagy arra kell folytatod shift az autocraftingot. Ott folytatja, hogy abba hagyta. A zöld vonalra mennyi rá, és Shift C. Nem kell semmi gondolkodni rajta. Oké, nem működik. Missing item 112 mortár. Elhasználod a mortárt? Ezek szerint? Tényleg elhasználtad a mortárt, elnézést. Igen, hogyha nincsen olyan eszköz nálad, Akkor nyilván nem működik. akkor nyilván nem működik. A mortárt egyébként marha egyszerű craftolni. Mutatom, hogy milyen receptje. Jó. Nézzél bele ebbe a crafting stationbe itt. Ez a pestle. Ez a mortár. Egy mortár. Oh, Két mortár. Parancsolj. thank Csak you. annyi a trükk, hogy égetett kő kell hozzá, úgyhogy igazából Tehát kicsit akkor várjál most, szarul állunk. akkor a Glass Dust-nál kell, ugye? Igen, hát a zöld vonalon shift Ja, tudod. igen. Jó, csinálja Na, most én addig már. teszek be izét Hú, de követ ügyes, na. sülni. Aha, csinált Glass Dustból 48-at, és van Quartz Sandből 16, de mintha az előbb több lett volna, vagy már magam sem tudom. Hát azt nézd, hogy mennyi a cél, mert úgy látom megint sikerült elhasználni a mortárt, az a Igen, gond. de van 48 Glass Dust most már. Akkor a többit azt pakold el valahova, és akkor menjünk égetni. Jó. Jó. Tehát itt De van majdnem a 48 kiégett a Glass vas Dust, is. és ezzel most Na. betegyem ide? Menj rá a smelterre, Igen. és nyomj egy shift bal klikket a gazdaszton. Ha berakta. Na. Viszont állj, nagyon fontos. Csak akkor kezd el égni a dolog, hogyha bal oldalt elkezded látni a piros csíkot nőni. Hogyha beraksz valamit a smelteribe, én nagyjából tudom, miket lehet önteni benne, úgyhogy nekem azért nem szükséges, de te mindig várj, míg megjelenik ez a kis piros csík bal oldalt, mert abból tudod, hogy ez egyébként kompatibilis a smelterivel. Aha. Most már úgy látom, hogy csinálja. Na. Benne fogok hagyni szándékkal 2 ingotnyi iront, csak azért, hogy meg akarok neked mutatni valamit. Ez a végtelen okítások, de hidd el, hogy ez az érdekedben történik. Jó, tehát engem nem zavar. Mondom, én ehhez alapból amúgy úgyis hülye vagyok. Tehát kell, hogy valaki elmondja, hogy mi van. Meg hát amilyen feledékeny vagyok, de gondolom ezt már tudod. Erre rájöttél. Igen, tényleg lehet, hogy kellenek majd azok a sortok.
Úgyhogy... Hajlamos Csak majd vagyok érdekes elfelejteni lesz, a hogy itt a dolgokat. hangomban a szöveg. Nem mindegy. Hát egyet már kiraktam, egy Ja, sorcot egyébként a lovas esetről, tudod, hogy megölték magukat a lovak, azt így kiraktam, ha nem gond. ja, nem gond, abszolút. Szerintem Figyelj, el is küldtem neked. pont szerintem ezt említettem is, hogy nyugodtan használd fel a tartalmaimat, mert ö, főleg, tehát részben az ismeretterjesztés is célom, tehát én csak örülök, hogyha... Na, Ja, mindjárt ugye ezt megvan. biztos mondtam már neked, de a Smeltery-nek az item kapacitása, az függ attól, hogy hány blokk a belső térfogata neki. Ja, aha. Tehát ugye ez most ez most egy 3x3-as Smeltery, 2 magas, ez azt jelenti, hogy 18 item fér bele. Ha visszajössz ide a Smeltery és megnézed az inventoriát, akkor azt látod, hogy 18 slotot látsz. Aha. És mindegyikbe egyet lehet Na, nyilván tenni. igen. Na, most kiégett a üveg. Most jobb oldalt látsz egy csomó olvasztott üveget, meg alul látsz valami piros győzt. Aha. Na, a Smeltery alapvetően több különböző folyadék tárolására is képes, azért, mert a Smeltery az ötvözeteket is tud csinálni, viszont azok a folyadékok, amik nem képeznek ötvözetet, azok egy különálló módon jelennek meg. Ha most benne vagy a Smeltery GUI-jában, Igen. és rámész a Molten Glass-ra, és rákattintasz balklikkel, akkor Megcserélte. hirtelen megcserélődik tehát nem megcserélődik, hanem az a folyadék, amire rákattintasz, az legalulra kerül. Aha. Na. Csak azt a folyadékot tudod kijönteni, ami legalul van. Pontosabban az fog tehát ezekből a kis csapokból az jön ki, az a folyadék jön ki, ami legalul van. Utána, mivel ha lefogy, akkor nyilván a következő jön ki, ami legalul van. Aztán megint, ami legalul van, és így tovább. Na. Vagyis az üvegről egy kis hogyan. Az üvegből nincsen ingot, értelemszerűen. Üvegben nem csinálunk. Hát létezik az üvegrúd intézménye, de abban az értelemben, hogy az ingotot használjuk, mint rúd, úgy nem létezik az üvegrúd. Ha kiveszem, és lerakom, akkor ugye lesz egy üres asztalkánk, meg egy üres casting basinünk. Blokkot csinál, ez meg lapot. Mivel fogadunk? Pontosan? Na de jó. Próbáld ki. Na várjál. Öntsék ki egy lapot, és gyere vissza a Smeltery controllerhez. Vidd rá az egeredet, és olvasd le, blocks. hogy mit látsz a tooltipben. Hát egy 17 blokkot tudsz belőle, meg 3 panelt. Na, nagyon fontos, hogy ugye a panel, tehát az üveglap, az nem annyi üveget visz, mint a blokk. Egy blokkból 4 panel lesz. Aha. Ez kicsit jobb arány, mint a vanilla arány egyébként. És ugye nyilván a 17 blokk. Na most az van, hogy ugye nincs még automatizálva ez a Smeltery, úgyhogy ezt most egyesével kell kijöntögetni. És azt javaslom, hogy a 3 üveglapot mindenképpen öntsd ki, mert különben az bele fog ragadni a végén tehát a casting basinbe öntöd a blokkot, és viszont a casting basin az egy buta cucc, azt részlegesen is fel tudod tölteni, és akkor viszont benne marad a folyadék. Tehát az a folyadék az kvázi addig elveszik, amíg nem tudsz rátölteni annyi cuccot, hogy ki tud dönteni. Szóval nem javaslom, hogy ilyen töredékblokkokat próbálj önteni. Na most már csak blokkot lehet. Húzzam ezt is? Hát nem, most is lehet panelt, csak ugye most a blokkokat írja ki, hogy 17 blokknyi van. Ja. De gyakorlatilag egy gyors matekot végez, hogy 17 blokk vagy 17x4 üveglapot tudsz kiégetni. Aha. Nem tudom, mit szeretnél csinálni, viszont ha üveglapokat szeretnél csinálni, akkor azt javaslom, hogy azt öntögest kifele. Megmondom azt is, hogy miért. Azért, mert az üveglapnak a másik receptje az úgy néz ki, hogy fűrészsel csinálsz a blokkból üveglapot, viszont az csak 2 ad.
és fogyasztja a fűrésznek a durability-et. Tehát ez egy rossz deal. Tehát akkor most kell döntést hozni, jó. Igen. Igen, váratlan design döntések történnek, ezért elnézést kérek. Szavazzátok De meg ez a a pak chaten, ilyen. az az egy ember, vicceltem. Hát nem tudom. Hogy néznek ki jobban? Lehet, hogy az üveglap jobban néznek ki egyébként, meg jobban ki tudnánk rajta nézni, mert tudod, az nem egy teljes blokkot foglal, és akkor be tudnánk ugrani a izéhez. A blokk meg ahogy hívják közé. Ja, igen. Úgyhogy lehet, Hát, hogy lapnak több értelme lenne. te vagy a designer. Én már meghúztam. Ö, úgy érti, hogy a csapot elindította, még mielőtt. Nem mondom, hogy ez egy családbarát tartalom, de Ja, hát én azzal már régóta nem foglalkozok, hogy az legyen. Mi a Minecraft Liar és egy családbarát? Most megnézni egy gyerek, azt nem tudna tőle adni. Én viszont iszok. mondjuk ez leginkább nem szülőbarát. Ide jött egy zombi meghalni. Mármint literálisan ide jött, és így abban a pillanatban halt meg, hogy ránéztem. Megölted a szemeddel? Ej. Hát már csak a fehér füstöt láttam, szóval nem tudom, hogy a igéző tekintetemnek nem tudott ellenállni, esetleg a medvéktől való félelmében halt meg, vagy mi történt itten. Vagy egyszerűen csak tüzesen sütött le a nyári napsugára. Na, készülnek az üveglapok. Ez a witch, ez honnan witch? And which is which? Nem tudom, milyen Witch, te entitás honnan a rákon hallgatod, vagy? de eléggé beszaggattam. Ö, pedig nem csinálok semmit, ráadásul felfedezett tájékon mozgok. Szóval Hát akkor csak a fogalm kliens nincs, hogy sem miért szar. szóltál be. Figyelj, annyit hogy stream után szóljál már rám, hogy indítsam újra a szervet, mert lehet, hogy az egyébként rengeteget fog segíteni majd. Oké. Vagy, Meg hogy voltak vagy jövő hálózati pénteken gondok. stream előtt. Aha, meg voltak hálózati gondok, az nem tudom, vagy leállt a gép, vagy nem tudom, mert akartak a többiek is tudod menni majd a DH szeróra, ott építgetni, azt hol elérhető volt, hol nem. Az nem tudom, Hát mitől szóval volt. az van, hogy a fiatalember dolgozott. Uh-huh. Nem tudom, hogy ezt mennyire hallottad hírét, de szereztünk új merevlemezeket a gépbe. Ja, és azokat így. És itten küzdések történtek azért, hogy beszereljük őket. Uh-huh. Na most a Füli ebben a tekintetben nagyon megmakacsolta magát, úgyhogy nagyon nagy küzdések voltak. És a háromból jelenleg most csak az egyiket tudjuk használni. Oh. És ez is kellemetlenül sok küzdésünkbe került, szóval vannak még itt bajok és problémák. Sajnos. Úgy néz ki a dolog, hogy a haza sata, nem tudom micsoda, ami van a gépben. Vagy az nem tudja kezelni a dolgokat, vagy a HDD rack, ami benne van a gépben, az halt meg, vagy egyszerűen a táp az áramügyileg nem képes ellátni a csodálatos hoppá. Merevlemezeinket. Bár mégis a szituáció meglepően kellemetlen a dolog. Úgyhogy jelenleg itt azon dolgozik a fiatalember, amikor éppen itt van, hogy
használhatóvá tegye a fülit a backupolási céljainkra. Se értem, miért van itt állandóan kiütve ez a vacak. Aha, mert ez a létre az itt van. A létre legyen itt. És akkor nem akarunk fölmászni itt a falon. Kihalt egyébként a minifa farmunk, úgyhogy most újra kellett ültetnem. Illetve most a cukornáddal kísérletezgetek. Pedig az fog kellene. Még lehet, hogy a házhoz is. Ki tudja. Hát van egy pár steknyi cukornádunk, szóval annyira nem aggódok egyébként, mert itt a nem kajásba itt fönt, itt van 2 stack, meg egy kevés. Hát én megnézem, hogy ennyi üveg most egyelőre elége. Az üveg nem éghető. Amint, hogy... Ezekből fogok montást csinálni, most már komolyan mondom. Gondolod, hogy milyen népszerű vagyok a munkahelyemen? Rosszul emlékszem, hogy... Hogy? Rossz fán akartam fölmenni. Van az úgy. Előfordul legjobbakkal is. Hát még velünk. Na, hogy elég legyen. Meg kell 3. Hát érdekesen néz ki. Legalább a miénk. Ez a csodálatos, függőleges vonal benne, ez így. Nem értem, hogy ott mi történt. Ezt én is néztem. Hát 1.7-ben még ilyen kicsit kezdetleges ez a kapcsolódó textúrák dolog. Hát, hogy az. És van olyan ablakunk, ahol ez jól működik, ez a... Nyilván ott működik jól, ahol elfelejtettem berakni a keresztfát. Na mindegy. Mindegy, nehogy kitört. Jó ez így. Jó van ez így. Nem lesz egyforma, nem baj. Viszont... Hú, basszus. 2 dolog. Az egyik, hogy szerintem most nagyon pontosan csak 10-ig leszünk. Jó. Mert annyira belemerültem a mobilom nézegetésébe, hogy elfelejtettem szonyonkálni stream előtt. Úgyhogy most mindjárt kiesek a számon. A másik, hogy nagyon-nagyon hosszú napom volt, elnézést kérek. Nem gond, hát ha gondolod, vagy úgy van, akkor tőlem befejezhetjük most is, tehát, hogy... Ha úgy érzed. Még bírom egyébként, szerintem azt a 40 percet, amíg hátra van a streamből, azt még ki fogom bírni. Jó. Nem kell értem aggódni, csak utána valószínűleg így át fog mászni így az ágyba, de nem biztos, hogy ébren fog a fejem párnát érni. Na, a másik, amin gondolkodtam, hogy... És én veled most milyen jó életet csináljak? Ma az agy arrébb van. Tudom menni, nincs-e véletlenül nekünk... Ja, gyere. Tudom menni, nincs-e nekünk véletlenül valamilyen széltecsos cuccunk.
Hát... Lehet, hogy van egyébként, mert szoktak a bog dobni. Ami főleg kardunk van. Autosmelt és Sharpness. Na hát azzal sokra megyünk. Iron Helmet. Az baj. Hát ez eléggé drága. És az MV-bekből fog érkezni. Mennyi vegünk van még? Hopp. Ó, még van. Valamit megnézek. Oké. Ja, hogy ezt nem lehet csizelezni. A szerókaboték meg ezért elaludtak amúgy, ezt majd meg kéne csinálni. Most én nem tudom, nekem is elküldted, hogy kell, de... A izében a Dockeres admin fületről néz rájuk. Aztán ott van egy restart mellettük. Az melyik is volt a... Nem most a streamben nézem, most majd szólják, hónap megnézzük, hogy valamikor. Úgy se látják. Hoppá. Igen, csak tudod, a világ legjobb tartalma, amikor ezért áll a képernyő. Ja, hát nálam szokott, úgyhogy... Mondjuk nálam is. Mondjuk lehet, hogy ezeket el kéne engednem mondjuk nekem a is. login OAuth az nálam 502 bad gateway dobott, úgyhogy nem igazán tudok Az bemenni komoly. a Jó, akkor ezt figyelj. Dockerbe. Úgyhogy ezt majd meg kell Amúgy is akarunk hétvégén beszélni, nem? Hát igen. Csak ez a Ilyet tanult sürgős a elindok, hogy főnök beszélj. urak részéről, tudod. Ja, várjál. Ez a dolog, de lehet, hogy oké, ízékből meg akkor tudod csinálni addig SSH-val. ráér, amíg Persze, addig biztonságba amennyiben. kerülök? Persze. Mármint, hogy kijöttem harcolni dolgokkal, és Nekem egészségtelen ráér, dolog. csak most nézem, hogy volt ebből hogy nem megy a bot, meg hogy tudom én azt. No, Na most nézem, hogy vannak itt dolgok, majd vissza kell még nekem is olvasni, csak egész nap itthon sem voltam kb. Úgyhogy délután, úgyhogy... Aha, valóban ki vannak lépve a dolgok. De amúgy a TV-bot az megy, csak a szerókabot nem. Azt nem tudom, majd mindjárt megnézem. Már indítom a szerókabotot. Jó. Ez csak a szokásos meghalás. De viszont van egy pterodaktilos konténer is kilépve. Az nem tudom melyik. A tesztem szerót én tudom, hogy leállítottam. Egyébként, hogy lefusson feleslegesen. Az nem tudom, hogy azért van-e. Az lehet, hogy az lesz. Mert ezt tőled azért lőttem ki, hát most oké, hogy teszteró meg minden feleslegesen son érted. A 25-70-esen ment volna? Hú, na majd mindjárt megnézem neked.
Ö... Hol Ja, van igen, az? igen, az volt az. Az volt Igen, az. igen, igen. Jó, akkor az le van Az állva, azt direkt köszönjük. Jó. állítottam. Furán mutatja a Dockerbe, azért néztem, mi történik itten. Ezt meg kell is töltném ezt a streamet, mert így már viszont nincs ilyen sávszélességünk. Na, szóval, Na. Jó reggelt, jó reggelt, jó reggelt jó reggelt, jó reggelt. mindenkinek. Na. Nem jó fám megyünk. Ha-ho. Jó, bocsánat. És te meg jöttél utánam. Jó van. De látod, ezért mondtam én neked, hogy én az egyenes úton eltévedek, meg a saját bázisomon. Nem hittél nekem. Ez visszaadja magát, jól van, akkor viszont kár volt craftolnom. De ebben nem voltam biztos. Ez most így hülyeség volt. Ja. Ez a glass pane, ez nem kell széktacsolni. Igen? Ezt a Tinker's glass pane-t. Ha kiütött sárkány, akkor magát adja. Ó. Jaj, de undorító. Ne! Még jó, hogy a vízbe estem. Ja. A gyorsabbik utat választottad lefelé? Aha. Nincs ezzel a baj. Csak legyen HP dollár. Hát ez még mindig ilyen hülye. Szerintem ez attól függ, hogy melyik blokkon van. De érted, hogy ugyanazon a blokkon van, mert egymással Akkor nem. szembe vannak. Akkor nem tudom. Nem, ez ilyen ismert Tinker's book, szerintem ezzel most nem biztos akarunk ezzel. Ő legalább gondoltam, különleges, így ő gondoltam. más, mint a többi. Ezeket nem így gondoltam, csak így sikeredett. Jó. Ez a blokk más, mint a többi. Ne. Másképp Nem kell folytatom, fel a mert nem mob. szeretnék copyright strike-ot, úgyhogy Ja, hát éneklésén nem 30 hiszem, hogy kapnál. másodpercig jók vagyunk. Amúgy elvileg nem. De csak akkor, hogyha az eredetit játszott be. Az eredeti MP3-at. Most ezt, hogy te itt énekled, azért nem copyrightolhat. Elvileg. Biztos, hogy nem egy halászüzi minőségben adom elő, szóval. Meglepődnék. Hú, most eléggé beszaggatott az előbb. Most valami van. Pedig nem csinálunk semmit, csak blokkot török. Hát ez az. Én csak nem is... Egyébként minimális beszaggatásokat én is érzek, csak nyilván nekem kisebb, mert én lokálhoztam vagyok. De nekem FPS gondom van, nem ping. Tehát egy... Na mindegy. Azon nem tudok segíteni. Hát igen. Nem, egyébként egész tűre tőled, hogy átállítottam azt a hülyeséget. Jó, néha így beszél. Leesett? Lesz. Egy esetben? Nincsen bekapcsolva a mágnes. Aztán be van. Olyan kis ügyetlen ez a moci. Mindig elfelejti bekapcsolni a mágnes. Így és akkor... De várjál, most 2 esett le?
Nem, csak egy. Jó. Akkor azt visszaraktam. Viszont kell még oda egy. Ja, bocsánat, van még nálam. Hova kell? Aha, láttam. Igen, mert nem raktam vissza, mert én a fával foglalkoztam most, hogy azért, hogy itt a keresztfa az meg legyen. Vagy keresztfa. Jó, értem én. Valahol van egy gerenda a mondatban. Ops. Egy picit arrébb mész. Ez spruce? Nem akartam a fejedre csűrni a fát azért. Csak azért kértem, menj arrébb. Ez meg már Várjál. Dark Oak, ami nálam van, úgyhogy ez nem jó. Van nálam még fenyő. Mit szólsz? Amúgy király lesz. Na, és arra gondoltam, hogy ahhoz, hogy ilyen szépen látszódjon ez a keresztfa, a tetejét, hogy hívják ezt, a féldeszkát, azt hogy mondják? Hú, de beakadt a hangod. Ami Na, csodát? azt lebekkel kéne kirakni. Ha. Shakespeare. Lebek pedig. Nem tudom, hogy mondják magyarul a slabet egyébként. Lap. Vagy fél lap, vagy mi az? Fél blokk, vagy lap. Jó. Mindegy, megállapodtunk abban, hogy nem erőltetjük a magyar Minecraftot. Na gyere, mutatom, hogy működik a féllap. Igen. Van itt ilyen wooden form. Nagyon bonyolult. Itt most ebbe a crafting stationbe vagyok. Ja. Jó. Rakd a jobbra, tehát van nálad milyen rákom? De plank. Hát nem Dark Ja, Oak. várjál, van nálam is, bocsánat, hülye vagyok. Így működik a féllap. Ja. Amúgy múltkor bejött valaki a streambe és megkérdezte, hogy ez mégis milyen Minecraft? 1.7-es. De hogy tudod így ezeket a modol dolgokat nem vágja, meg ilyen, gondolom, és akkor... Ja, értem. És akkor így... Hát ez meg miféle Minecraft? Azt hitte biztos, hogy tudod, ilyen kamu copy Minecraft, tudod, amik vannak ezek az ilyen szarok. Ők azért nem tűnik Azoknak annak. sokkal jobb a grafikájuk, srácok. Ezt most nem neked mondom feltétlenül, nyilván te tudod. Szóval az ilyen Minecraft-szerű dolgoknak, mint például a Hytale meg egyebek, azoknak sokkal jobb a 3D-s grafikájuk. És igen. aktuálisan még a modern Minecraftnak is sokkal jobb a grafikája, mint ennek az 1.7-esnek. Bár nálam ugye nem a vanilla textúra pakkal megy a játék, hanem le van töltve az úgynevezett Modernity textúra pak. A Modernity textúra pak azt tudja, hogy régi Minecraftokra, tehát például 1.7-es Minecraftra is tudsz olyan textúrát húzni, ami körülbelül hasonlóvá teszi az itemeket, mint a modern Minecraftba. Nem teljesen ugyanolyannál, mert az 1.7-esnek egy kicsit másképp rendelte a dolgokat, mert más színű manók hordták a biteket, szóval nem tudod teljesen ugyanolyanná tenni a Minecraftot, de nagyon-nagyon hasonlóvá tudod tenni. Uh-huh. Azt mondjuk lehet, hogy átküldhetnéd végül is. Mert ugye mondtad, csak én nem néztem annyira. Figyelj, annyi van, hogy ahogy ezt majd amikor hétvégén beszélünk, akkor ezt is beszéljük meg. Ezt írjuk föl valahova. Na. 2 okból. Már ide a Discordon. Egyrészt, mert egy extra modot kell telepíteni hozzá. Azért, hogy a connected textúrák azok jól működjenek.
Másrészt pedig azért, mert valójában 2 különböző textúrapakot kell majd leszedned. Ó. Mert kell egyet az alap Minecrafthoz, meg kell egyet a kifejezetten GTNH cuccokhoz, tehát a crackrekes cuccokhoz is. Úgyhogy ezt majd hétvégén akkor... Tényleg hétvégén, de mikor érsz rá? Elvileg bármikor. Annyi, hogy holnap nekem van stream, nagyjából, hát várja 7-től, hát nem tudom, 8-9-ig vagy hogy. Este 7-től? Uh-huh. Jó, igen, hülye kérdés tőled pláne hülye kérdés. Jó, este 7-től értem. Hát igen. Nem arról vagyok híres, hogy korán kelek el. Igen, Bár YouTuber azért már vagyok. volt rá precedens. Volt rá példa, igen, de... Tudom, a kivétel erősíti a szabályt. Nem, hát most tudod, YouTuber vagyok, meg ingyen élő. Nem, amúgy. Amúgy jó lenne, hogyha végre jutnánk a monetizációig. Nem csak azért, hogy ebből pénzt keresni, kíváncsi vagyok, hogy mennyire lehet ebből bármit is kezdeni. Amúgy nem sokat tudom, tehát hogy egyébként lehet. Igen, az a baj, hogy ahogy elnézem, és én is azért mentem a Variety irányába, csak hát nyilván amennyi szabadidőm nekem van, az kicsit nehézkes, de tehát, hogy Siriuson látom, aki ugye elég régen, elég sokat, tehát elég rég volt elég sok Minecraft-hoz tol, és ő is csak úgy tudja normálisan monetizálni a csatornáját, hogyha nem csak Minecraft van rajta. Úgyhogy én is főleg ezért kezdtem el már eleve nem Minecraft only tartalomban gondolkodni. És hát az a baj, hogy az álomtartalom, amit szeretnék csinálni, a különböző mod meg modpal bemutató videók, az közeljövőben sajnos nem tud megvalósulni. Figyelj, van még dzsungelfánk? Van 8 darab saplingem. Nem akarsz egy kicsit kertészkedni? Várjál. Tudom, a kérdés jó volt feltéve, nem. Van cropstickünk? Cropstickünk? Itt van nálam 17-nél csak. Hova akarsz ültetni dzsungelt? Hát ahol van hely. Figyelj, akkor viszont csináld azt, hogy ne ide ültesd, hanem ezt a mini tavat, ezt blokkozd ki földdel, és akkor ide tudsz ültetni. Oda már ültettem el. Egy keveset, de végül is ide egy keveset már raktam le, de... Várjál, hova pontosan? Jó. Van nekünk dörtünk, mert mindjárt megnézem. A kövesben. Na. Balsz és alul a másik. Megvan. Na, amíg arra várok, hogy te itten farmolsz nekem dolgokat, addig én meg befejezem a izet, mert a fajtát azt elfelejtettem befejezni. És oda is ugyanígy féllapok kellenek. Csak akkor pont nem volt sötét tölgyem. És nem tudtam befejezni a fajtát. Az egész föl kisültem most így stream végére. Nem fogunk sokkal tovább maradni egyébként, mint 10. De... Én se terveztem. Egyébként. Be akarom fejezni a pajtát, meg gondolom te meg ki akarod vágni a fácskáidat. Ha már elkezdted. Ja nem, te most ültetsz fát, jó? Bocsánat. Elnézést, hogy favágással vádoltalak meg. Írtam az erdőt, Nem, mi teljesen fenntartható gazdálkodást folytatunk.
Pup. Aki esetleg új a csatornán, az, ha megteszi, hogy feliratkozik, azt megköszönöm, mert elvileg 3-an vagytok itt, meg írjatok be nyugodtan a chatbe. Nem harapunk. Hát ezt én mondtam már annak az egy nézőnek, aki állandóan néz, hogy nyugodtan bele lehet írni a chatbe. Pont annyi hatása volt, mint amennyit gondolsz. Hm. Miért jöttem én ide? Ja. De ez Harvestable, meg max size, és jobb klikkelek rá, és nem, vagy hogy kell ezt leszedni? Jobb klikkel? Igen, de van, amikor köcsögés nem ad semmit. Sajnos benne van a pakliban. De szar. Ja. Annyi eszem van, hogy 3-szor nyitottam ki a ládát stickért. Mind a 3-szor mindent csináltam a ládában, csak sticket nem vettem ki. Elfogyasztottam ugyanis a fűrészünket. Ó. Na, ennyi talán elég lesz. Parancsolj. Ha esetleg fűrészre vágynál. Lassan egyébként most már majd neki kell kezdenünk a Steam Age-es dolgokat megcsinálni. Hát jó, csak Főleg nyilván azért, azért mert le kell akkor... telepedni rendesen, de ja. Hát főleg azért kéne ezeket elkezdeni, mert akkor hatékonyabban tudunk majd például eszközöket is craftolni. Mert úgy van, hogy most ugye 2 ingotból craftolok egy plétet. A Steam-es gép pedig képes arra, hogy 3 ingotból 2 plétet craftoljon. És az sok szempontból gazdaságosabb. Na, be van fejezve a pajta. Legalábbis most már nem esik rá az eső az állatokra. Ja, azon is gondolkodok egyébként, hogy Na hát ez igazán sok lett, nem? Én naív. elfogyott a... Hát a fél lap. Csinálni kell. Na, egész jó haladunk. De ha most meg sok lesz és feleslegbe itt marad, Nem lesz felesleg, mert a legutolsó barelnek el tudjuk craftolni. Meg szerintem fél lapot, tehát ha később bővülünk, akkor... Úgy is kell, igen. De most szopatsz, hogy kihagytam egy részt. Pedig 3-szor megnéztem. Jaj, bocsánat. Nem akartalak letolni. Nem, amúgy csak ettem. A csirkéknek kihagytam egy részt. Hopp. Nem mész ki. Miért csak 2 csirkénk van, emlékeztes? Nem szaporítottam a csirkéket? Lehet. Azt Van nem olyan, tudom. létezik. Elképzelhető, hogy elfelejtettem szaporítani a csirkéket.
Na, az előbb meg ott mászkáltatok össze-vissza. Gyere szépen vissza. Gyere, oda be, úgy puty. Az lesz majd a nagyon vicces. Nem tudom, mennyire ismer ez az 1.7-es bugot, de van egy olyan bugja az 1.7-nek, hogy az állatok nagyon szeretnek a kerítéseknek a block space-ébe beleragadni. Úgyhogy egy csomószor az van, hogy amikor szaporítani akarod őket, akkor bemennek lábmódba, majd a területük két sarkába így szomorúan néznek egymásra. Rémlik amúgy ilyesmi. Úgyhogy én az igazság, hogy mikor simán csak egy pontot tesztem, akkor nem nagyon találkoztam ilyen hibával. Viszont jaj, tavaly előtt játszottam úgynevezett Rigrót nevezetű pakkal. Abból van is pár videó fenn a csatornán. Az is egy 1.7-es pak, viszont az nagyon-nagyon mágia fókuszú. Az is nem azt javasoltam, hogy azt kezdjük el, mert abban nagyon kevés a technológia. Kicsit szivatós is pont azért, mert nagyon mágia fókuszú a pak. És az elején nagyon lassú a progression. És az van, hogy eleve nagyon sok idő, mire állatod lesz, mert a Rigrótnak az alapvetése, hogy egy ilyen kihalt wasteland-en spawnolsz, és az a feladatod a pakban, hogy úgymond felvirágoztasd a környéket. Ezt nem csak virágokkal, hanem fákkal, meg ilyesmivel lehet érni. Na mindegy. Alapvetően a Rigrótban nagyon sok a roleplaying, tehát hogy a Rigrot az egy ilyen Minecraft szempontból, meg modott Minecraft szempontból nagyon jól összetett pak, de a story az ugye egy könyv mondja el a sztorit, és nagyon sokat tud hozzátenni, hogyha bele tudsz fejben illeszkedni a lore-ba. És hát akkor igazán jó a content, hogyha hozzá tudod tenni a magad roleplayingjét. Meg akkor lesz a magad számára is, meg mások számára is élvezetes. Tehát, hogy tényleg elkezdesz dolgozni azon, mert magában a pakban nincsen külön semmilyen elemzés, hogy te most bezöldíted az egész wastelandet, vagy úgy hagyod, ahogy van, és csak haladsz a questekkel. Valójában tök mindegy, hogy csináld a pak szempontjából. Elég sok olyan mod van benne, ami valamennyire megközelíteli a zöld területet, de ha csak azokat zöldíted be, és a többit meg wastelandet hagyod, azt a pak nem bünteti. Tehát akkor játszod igazán jól a plakot, hogyha egy kicsit bele tudsz menni a roleplaying részébe. Na mindegy, és abba volt az, hogy elkezdtem állatokat szaporítani, nyilván mert tudsz craftolni 2 spawn egget, amit nyilván el is konzumál a játék. És hát a csirkéim, főleg a csirkékkel van ez a bug egyébként. A csirkéim azok így beálltak volt egy körülkerítve nekik egy kis pen, és beálltak a pennek a két sarkába, és így szomorúan nézték egymást. És így. Hát gyerekek, ebből sok minden lesz, de kis csirke, na az nem lesz. Úgyhogy a csirkéket kénytelen voltam tojással szaporítani, mert sehogy máshogy nem tudtam. Tehát, hogy kiszedtem őket, nagy nehezen kivakaráztam őket, úgyhogy ne szaladjanak szét, kijöjjenek a sarokból, össze tudjam őket húzni. Nem hiszed el,
Térültem, fordultam a bázison, 5 percre később visszamentem, már megint a 2 sarokban volt az összes csirke. És így ilyen 3 kerítéselem körül ilyen 15 csirkét képzelj el a végén. Úgyhogy ott kotkodácsoltak a sarokba, és így nézték egymást. És így... Állatok, please, miért? Na. Szóval befejettük ezt a vackot. Na, Ide kéne még van olyan még egy van nálad. Log. Ilyen fajta. log. Hát ilyen. Milyen log? Hát ilyen. Nem, hitettem a barelbe. Viszont tudod, mi kéne? Mennyi log kell egyébként? Szerintem 2. 4, bocsánat. 4. Jó, 4. Meghozok egy létrát, egy pár létrát. Mert a tedőt ki kéne fákjázni, mert ott fölmost egy moszfonár van konkrétan. Nem túl effektív, de moszfonár nanda lesz. Vannak nekünk létráink, én emlékszem, hogy vannak. Dum. Várjál, a log mint log kell, ugye? Tehát nem planket, nem spruce planket akarsz rakni. Sima. Oké. Na gyere fel, aztán odadom a logot. Nem is tudom, hogy miért jöttél le velem. Igazából berakhatod oda, ahol... Ide a... Ja, ide szeretnéd? Hát a 2 sarkára van. Így? Aha. Hát, hogy most itt üveg lesz vagy mi lesz, azt még nem tudom, lehet ide is majd üveg kell. Picit ezt kiütöm, csak azért, hogy föl tudjak menni. És... Ha nyomsz egy F7-et, igen. akkor látsz ilyen sárga X-eket. Aha. Na, az van, hogy a sárga X az azt jelenti, hogy csak sötétben spónolható. A piros X azt jelenti, hogy azonnal spónolható. Az azonnal az azt jelenti, hogy ha elmész attól a területtől 20 blokk távolságra, vagy 22 blokk távolságra, akkor instant spawnnak rajtam blokk. Viszont a sárga terület az azért tud necces lenni, mert bár az csak sötétben tehát éjszaka spónolható, viszont a Bloodborne-nál ugye csökken a spawn range, tehát hogy az a range, ahol milyen távolságra spawnolnak a bok. Ez itt még van és ilyen. ők viszont a sárga területen tudnak spawnolni. Aha. Itt még maradtak tehát ebben a X-ek pakban... egyébként. Majd ezt én mindjárt kifákjázom, mit tesz. Na, most ja, igen, lehet, hogy kihagytam egyet. Szóval ebben a pakban nagyon fontos az, hogy van fákjád? Hát most elhasználtam az utolsó, de... Ja, volt. Kösz. Szóval ebben a pakban nagyon fontos, hogy kifákjázzuk a bázist. Aha. Mert tudnak vicces dolgok tenni. Ugyanúgy az F7-tel tudod kapcsolni, és a chatbe írja is, hogy most spawning overlay off meg on. Ne tarts sokáig bekapcsolja az overlay-t, mert egy idő után ideges leszel. Hát, igen. Vagy nagyon sok vákját fogsz gyártani. Ez a 2 lehetőség van. Na figyelj, mi lenne, hogyha aludnánk egyet, visszajönnénk ide a házhoz, aztán kiköszönnénk. Okés. Ennyi szerintem. Szerintem is elég mára. Én tényleg, most megint elkezdtem álmostelni. Bocsánat. Tudom parasság beleásítani a videóba. De gyors lettem. Hát szóval, srácok. Hova álljunk be? Mondjuk
Ide? Nem tudom. Nos, Jaj! hát Bocsánat. várjál, mondjuk. Hű. Azért ne álljál teljesen belém. Nézd a kardom. De várjál, nem tudom nézni, mert előről nézem, hogy ez... Nem. Ilyet nem játszunk. Na. A popomra szoktam vigyázni. Na. Szóval. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk a ma esti streamben. Igen, csodás házat építettünk magunknak. Majd be Ezt kell majd a rendezni. további streamekben majd berendezzük. Nem tudom, úgy Mindenféle aerobikozunk itt gépekkel. ezekkel a skinekkel, mint hogyha... Nem tudom. Mint ha bent lenne egy aerobik kazetta. Na még 4-et. Ez csak a bemelegítés. És Na jó. főleg az eheti edzős élményem után különösen vicces. Na jó van. Köszönjük, hogy itt voltatok, köszönjük a figyelmet. Jövő héten pénteken ugyanitt találkozunk. Ugyan velünk. Addig is vigyázzatok egymásra. És Most szép magatokra hétvégét is. nektek. Szép hétvégét nektek és hello, hello. Sziasztok!